Köszöntöm a kedves nézőket, önök a Péntektől Péntekig című polgármesteri interjút látják. Állandó házigazdánkat, Puskás Tivadart, Szombathely megyejóváros polgármesterét köszöntöm. Üdvözlöm, üdvözlöm a nézőket. Polgármester úr itthon volt, és szereti Magyarországot. Ugye az előző hétvégének egy nagyszerű országos gigaprodukciója volt, melyben városunk is szerepelt. Itthon vagy, Magyarország szeretlek, ezt a címet viselte. Nagyon tetszett. Nagyon tetszett, hogy 1300-nál több település jelentkezett. Nagyon tetszett, hogy büszke magyarok lehettünk. Nagyon tetszett, hogy milyen változatosak vagyunk. Nagyon tetszett, hogy ezt a magyar televízióban bemutatták. Nagyon jó program volt. Sajnálom, hogy az itteni szombathelyi programok egy részét ugye az eső tönkretette volna, de büszke magyarok vagyunk, Magyarország szeretlek itthon volt. A Szívvilágnapja esett még az elmúlt hétvégére, az ünnepségek, a rendezvények, és azt gondolom ez is nagyon jól sikerült Szombathelyen is. A Szívvilágnapja olyan rendezvény, amelyben évről évre a helyes táplálkozásról, a mozgásról, a szívbetegeknek a segítéséről beszélünk, és igazából nem csak az a lényege, hanem az a lényege, hogy a szívbetegségeknek a prevenciója, a megelőzése kerül előtérbe. Amúgy volt persze ennek is egy olyan része, ez a plázában volt, amikor szívbetegek hozzátartozóinak, elsősorban nekik az újraélesztés fogásait tanítottuk. Kezdjük akkor a szorgos hétköznapokat a hétfői parlamenti munkával. Rezsicsökkentés, költségvetése, számtalan egyéb érdekes dolog van. Miként vélekedik ezekről? Tán nem is beszélnék másról, csak arról, hogy elkészült a költségvetés. Ezt Varga Mihály miniszter úr átadta a házelnök úrnak. Három sarokszámot mondanék, illetve mondok a rezsicsökkentés költségvetéséről. Az egyik az, hogy 2%-os GDP emelkedéssel számol a költségvetésünk. A másik az, hogy 2,4%-os inflációval számol, és a harmadik pedig, hogy 2,9%-os hiánnyal számol. A keddi napon két eseményt kell megemlítenünk. Október 1-e az idősek világnapja. A városi és megyei rendezvény közösen zajlott az Agora Filmszínházban. A rendezvényen személy szerint nem tudtam részt venni, de az idősekért díj átadása megtörtént. Ezen kívül Hende miniszter úr is itt járt a városban, és jó néhány több idős klubba látogatott, és jó néhány idős várostársunkkal, honfitársunkkal találkozott. Az idősek megbecsülése számunkra nagyon fontos. Ők azok, akik biztosították számunkra, biztosítják számunkra az országot, és az a feladatunk, hogy ezt az országot mi ugyanilyen vagy jobb állapotba adjuk át utódainknak. Ez a jövő záloga. Illés Akadémián délután egy rehabilitációs, kondicionáló teremnek az átadása történt. A teremben jó néhány olyan műszer van, amely a sérült játékosoknak a felépülését hivatott vizsgálni, a terhelhetőségét hivatott vizsgálni. Eszembe jutott, és látva a műszereket magam is fölpattantam az egyik ilyen szobabiciklire, hogy minden reggel én is azzal kezdem a napot, persze, hogy a szobabiciklin tekerek. Egy kicsit egyszerűbb úgy láttam az én eszközöm, mint amin itt a sportolókat mérik, de hát kinek mekkora tudományosságra van szükség. Szerda, az áldozattá válás megelőzése, az áldozat segítés, Szombathelyen ez volt a témája egy konferenciának. Inkább egy programnak, egy pályázatnak az indító előadása volt. Való igaz, hogy ez ilyen oktatásokból, konferenciákból áll. 128 millió forintot nyertünk arra, illetve nyertek a pályázók arra, hogy az áldozattá válás lehetőségeire fölhívják az emberek figyelmét. Van egy bölcs magyar mondás, az úgy szól, hogy alkalom szüli a tolvajt.
Nem gondolunk rá, hiszen előző nap jelent meg az országos statisztika, miszerint Szombathely, illetve Vas megye a legbiztonságosabb megye. Ennek ellenére úgy kell viselkednünk, hogy ne adjunk alkalmat a kriminális cselekedetekre. Óvatosnak kell lennünk, hát ez a lényege a dolognak, mert alkalom szüli a tolvajt. Na, erre való, hogy ezen pályázat keretében megtanuljuk azt, hogy mik ezek az alkalmak, és hogyan kell viselkednünk. Elment a nyugat.hu szerkesztőségébe, és egy reanimációs oktatást tartott ott. A nyugat.hu-nak a főszerkesztő asszonya valamelyik találkozásunkkor mondta, hogy hát ők is szeretnének reanimáció oktatásban részesülni. Mondtam, hogy van ennek egy megfelelő logisztikája, rendje, természetesen bejelentettük, és éppen eljött a nap, amikor hát ők kerültek oktatásra. Egészen véletlenül én is részt vettem az oktatás indításában, jó hangulatban beszélgettünk. Csütörtök során először talán említsük meg a civil fórum rendezvényt. A civil fórum elhatározta, hogy a civil szervezeteket kitüntetésben, elismerésben részesíti. Különböző szervezetek önmaguk közül választják ki azt, akit leginkább elismerésre érdemesnek tartanak. Na, ez volt az egyik témája az mostani összejövetelnek, hogy kiválasztották a szervezetek azt a civil társulást, akit érdemesnek találnak erre az elismerésre. A képtában a pilzeni rajzbiennálé megnyitására került sor. Csehország nagykövet asszonya érkezett hozzánk, és ő nyitotta meg a kiállítást. Ez már azért is lényeges volt, mert Pilzen lesz 2015-ben Európa kulturális fővárosa, és a rendezvény sorozatba egyébként a 90-es évek közepétől zajló pilzeni nemzetközi rajzbiennálé is beletartozik. Örömmel hívtam meg most a Szentmárton ünnepségekre, tehát a novemberi Szentmárton ünnepségekre, és elmondtam azt is nagykövet asszonynak, hogy 2016-ban Szentmárton születésének 1700. évfordulóján az országos eseményeknek a központja remélhetően Szombathely lesz, hiszen annak idején 316-ban itt született Szentmárton. Folytassuk akkor a pénteki nappal. Az Arborétumban egy egészen érdekes díszmadár kiállítás található, ezt nyitotta meg polgármester úr. Sajnos csak 3 napig tart a kiállítás. Van egy olyan civil társaságunk, ez aki 1967 óta a díszmadarakkal foglalkozik. Tehát olyan emberek, akiknek az a hobbiuk, szabadidejüket úgy töltik el, hogy díszmadarakkal foglalkoznak, tartanak, tanulmányozzák őket. Hát olyanok ennek az egyesületnek a tagjai, és rendszeresen kiállításokat tartanak. Ez a 43. volt a sorban egyébként. Ugye azt mondtam, hogy 67-ben alakult meg a társaság. Most az Arborétumban raktak fészket, mert hát hányatott a sorsuk, és sok minden helyen volt a kiállítás. Most úgy néz ki, hogy megtalálták a helyüket, és ez a kiállítást nyílt meg. A délelőtt során az Integrált Városfejlesztési Stratégia 2-es nyertes pályázatával kapcsolatosan a helyszínen tartott sajtótájékoztatót, polgármester úr. Több mint 410 millió forintnyi pénzt nyertünk. Ennek ellenértékeként megújul egy régi problémánk, megoldódik ott az evangélikus templom előtti kereszteződésben egy körforgalom készül,
akkor az Operint utca végén lévő 52 lakásos társasház, ami igen rossz állapotban van, ezt rendbe hozzuk ebből a pénzből, aztán az evangélikus templomnak, illetve a református templomnak a homlokzata is megszépül, aztán a Károli Gáspár térrel tér megújítása van a pályázatban, valamint az ott lévő gyalogátkelőhelyek világításának megoldása. Tehát ezt a városrészt megújítja, és úgymond hozzá kapcsolja a belvároshoz, hiszen gyakorlatilag a belvárosban van. Én azt várom, hogy régi problémák oldódnak meg, és megszépül a környék. Pénteken kerül sor Kis Károly könyvének a bemutatójára is. Kis Károly könyve egy 2010-es esemény dokumentumait tartalmazza. 2010-ben a püspöki palotában került megrendezésre a Mondel fiaidnak című katolikus egyház, illetve a szombathelyi zsidó hitközség által szervezett rendezvény. Történelmi esemény volt, mondta Schweitzer József főrabbi. Történelmi esemény, hiszen arra emlékeztek keresztények és zsidók, hogy annak idején Kovács Sándor, ki szombathelyi megyéspüspök volt, számos zsidó családot, zsidó embert mentett meg a biztos haláltól. A hétvége eseményeiből ki kell emelnünk a megemlékezést az aradi vértanúkra. Október 6-án 16 órakor kezdődnek a megemlékezések a premontrei gimnáziumban szokás szerint. Egy szent mise után a premontrei gimnázium aradi vértanú falánál lesz az ünnepség, majd utána a Batthyány téren egy koszorúzás, számos szervezet vesz részt ezen. Én úgy gondolom, hogy pártállástól függetlenül mindenki, minden magyar azt arra emlékezik, hogy a hazáért meghaltak, a haza szabadságáért meghaltak emberek, haza szabadságáért meghaltak hősök. Jól kezdődött ez a mai műsor, hiszen azzal kezdtük, hogy itthon vagyunk, itthon vagy, Magyarország, szeretlek. Hát, maradjunk abba, hogy itthon vagyunk, Magyarország, szeretlek, és ha kell, bizonyítják az aradi vértanúk, akkor az életünket adjuk ezért a hazáért. Polgármester, köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm a nézőknek a figyelmet. Kedves nézőink, Önök a Péntektől Péntekig című polgármesteri interjút látták. Tartsanak velünk a jövő héten is. Viszontlátásra!